Lányok és srácok, szóval egy csúszatról. Boldog, azt kiringokat fogunk csinálni. Nem. Ott van évek. Shelly, akiről csak ezt csinálom, ezt is használom. Nita. Sok Nita színem van. Ez. És ezt is használom. Kod jöhet. Hát, fél színem van. Hát, kód. Akkor védám kód. Ez, és ezt is használom. Bull, akiről 3 skinem van. 1, 2, 3, 4. Nem is ezt használom, hanem ezt. Look. Ez a skin, és ezt is használom. Limon. Na, ugyanúgy 4 skinem van. Ezt is használom. Rally. Várjatok, egy kicsit bele kell avatkozzak. Amelyiket utoljára váltja, arra gondol, hogy azt használja. Hát tovább. Ezt is használom. Nem tudom kimondani. Erre csak 3 skinem van. Ez. És ezt is használom. Rózsa. Na ez rózsa. Ez a legjobb rózsám. Jessie. Miss Jessie. Akkor Szegő Jessie. Ebből a Miss Jessie-t használom. Tina. Na, 3 skinem van. 1, 2. És a focilabdás Dynamite-ot használom. Tick. Akiről a 2 skinem van. Ez, és a karácsonyit használom. Érted? Akiről csak a 4 skinem van. Ez. A Incsőt használom. Rico, akiről nagyon sok skinem. Ez. Nem, ez nincs meg. Ezt is használom. Jöjjön Terry. Így mutatom akkor meg. Ezt csak használom amúgy. Penny. Ha megvan ez a skin, ez. A zombi Pennyt használ. Kalla. Akiről ez. És ezt is használom. Ceki, akiről 2 skinem van. A szemölcseki, meg a építőceki. Például a szemölcseki. Kász, akiről 2 skinem van. Sima kász, a skines kász, a infinity kász, és a Halloween kász. A Halloween kászt használom. Rá 3 skinem van. Ez a démoni bó, a szerető bó és a gyengő bó. Ebből a szeretőt használom. Rá N skinem van. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 skinem van Emsre. Ez. Ez a... Nem ezt használom. Ezt használom. Tú. Akiről még van 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ez. Ebből ezt használom, azt nem egyszerűst. Piper. Rámon. 4 skinem. 3 skinem van. 1, 2, 3, 4. Ebből a fekete Piper használom. Ben. Akiről 1 skinem van. Most is használom. Frank. Akiről 3 skinem van. A Fizi Frank, a Csengő Frank, a Ének Frank. Ebből a Ének Franket használom. Bibi. Van nála 1 skinem. Hajós. Hát a... Nem.
A Candice, hát randomot választom. Melyiket dobja be. Ezt szoktam használni. B, akiről még 3 skinem van. Ez. És ezt a B-t használom. Hát, Nani. Jöjjön Nani. Arra a Pink Nani, a karácsonyi Nani, ez a telefonos Nani. Ezt a Nanit használom. Edgarra. Akiről 3 skinem van. Ez a karapos Edgar, a oldos Edgar és a sima Edgar. Ebből ezt használom. Na. Jöjjön Cliffla, akiről van a hajós, meg ez a penképortos. Ebből a hajós választom. Jöjjön Chrome, akiről csak skinem van, és azt is használom. Moni, akiről 2 skinem van, a Onikó Boni, a Foxley Boni. Kél, akiről skinem van, azt is használom. Colette, akiről 2 skinem van, a T-Moni, Colette meg a Harmony Colette. Ebben a T-Monit használom. Bell, akiről a Visi Bell, meg a Robot Bell, amiből Robot Bellet választom. Jöjjön S, akiből megvan a karácsonyi S, a nyerőhez, és a milyen volt Kábor, Petike Kábor. Ez milyen lesz? Sosis ez. Warrior. Ez Lola, akiről Sushi Skin, meg ez Benza Skin. Ez ebből a Buffy-s használom. Sam! A szerető számmal meg a Charlie Sam. Most jöjjön Mandy, akiről csak egy skinem van, azt is használom. Maisie, akiről egy skinem van, azt is használom. Hank, akiről 2 skinem van. Ezt hogy azt szoktam használni, rontomat. Ezt szoktam amúgy használni. Hankre. Jöjjön Pölle, akiről csak egy skinem van, azt is használom. Lej, akiről csak egy skinem van, azt is használom. Hanzero, akiről 2 skinem van. Hanzero, meg a Spooky Hanzero, abból ezt használom. Na. Szóval de akiről nincs is skinem. Mipül, akiről 2 skinem van. Elmondod, mik a mipülök? Köszönjük egy kicsit átadós tapétát, megvan nekem a Mystic Meeple, és a Stark Meeple. Elmondod a Ebből skinemmet? szerintem a Mystic Meeple-t használja. Mindenből mondtál. Track, ebből a swimming-et használja. Mortis rá arra Mortis használja, van meg egy Beach Time-ja, meg egy gálája. Ezt szoktam használni. Ez a Top Hat pedig ugye alap. Ezt szokta használni. Jöjjön Tara. Rá a Starát, így szokta meg az Urban Ninja, de inkább az Urban Ninja. Hát azt szoktam használni cím. Na és átadom neki vissza a stapétát. Hát, elmondom. 15 címből meg a Sharklinkes cím, meg a Angyal Témonos cím. Gyere, a skinjeim! Jön Rabla egy skinem van, azt is használom. Kél, akiről megvan a Sushi Kél, a nyomozó Kél, meg a bűnöső Kél. Ebből a Sushi Kélt használom. Jöjjön át. Elmondtad a skineimet, Átira van egy patrol, meg egy kargójá, vagy nem tudom. Chakra, meg van neki az Inferno, és ezt használja. Lumira csak a Dark Knight van neki, és ezt is használja. Finksre csak a Jurassic van, és ezt is használja. Jeyong Ronin skinje. Alira
Csak a Hunter, Oliva, meg a Graffiti, ebből a Huntert használja szerintem. Nem a Graffitit. Minden. Rá is csak a Graffiti van meg. Ziggyre nincsen skinje. Spike-ra megvan neki a Logness Spike is, csak ennyi. Clove-ra neki megvan a Dragon, és ez a piros változat. Nem. Leon, rá megvan neki a Shark, a Macska, a Tiger, a Graffiti és a Dino. És ebből nem tudom melyiket használja. Ezt. Pont azt az egyet használja, ami nem állat. Sandy. Sandyre megvan neki a Sleepy Mandy, és ez a nagyon menő Sandy. Ebből azt használom. Meg rám, neki megvan a Mártír meg, és a Nincsenek. Jaguar meg. Ebből ezt használom. Kit, megvan neki rá a Yuki Kit, és ezt is használja. Jöjjön. És végül Sirius, akire nincsen skinje. Nincs is láb. És ennyi. És ennyi. Iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek hasonló tartalmakat látni ezen a csatornán. Iratkozzatok fel az én csatornámra is. Erre is iratkozzatok fel. Na, mi a végszó? Sziasztok, és a Robi mesterre ne iratkozzatok fel. Légy szíves. Azt nem mondom, hogy ne iratkozzatok fel rá, de előttem senki ne beszél Robi mesterről, mert kicsikét összevesztünk, de akkor Ciao. ciao. És köszönjük. Ciao. Ez a Gabi videó táncoló falu lesz. Du, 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 du.